Köszöntöm kedves nézőinket, Hírháttér című műsorunkat látják. A mai adás vendége Kopf Katalin, a krízisambulancia vezetője. Szeretettel köszöntelek, szia Kati! Szervusz, és köszöntöm a nézőket is! Sajnos nincs olyan hét, hónap, nap, amikor ne lenne aktuális, hogy veled beszélgetünk, mert a legelső beszélgetés, amit terveztünk, aztán a betegség miatt elmaradt az egyikünkhol a másikunk Covidja miatt, az még Szilágyi Liliánáról szólt. De azóta, hogyha az ember így az országos híreket nézi, olvasgatja, akkor megint csak nagyon sok történet szembe köszön sajnos a bántalmazással kapcsolatban. Ugye a legutóbbi történet például egy hölgynek a története volt, akinek gyakorlatilag puszta kézzel nyomta ki a szemét az ő élettársa vagy volt barátja. Tehát sajnos mindig és még mindig akad olyan történet, amelyben hát legtöbb esetben ugye nőket bántalmaznak, de ültél már itt és számoltál be ennek az ellenkezőjéről is, tehát amikor nő bántalmazott éppen férfit. És hát nagyon sok hasonló eset van, ti is nagyon sok hasonló esettel találkoztok. Miért van ez még mindig szerinted, Kati? 2022-t írunk most már, és minden évben előkerül. Talán azért, mert nem tudunk kommunikálni. Talán azért, mert feszültek vagyunk. Talán azért, mert hozzuk magunkkal, amiben szocializálódtunk. Ezért nagyon fontos, hogy az iskolákban, óvodákban, bárhol beszélgessünk arról, hogy nem jó a fizikai bántalmazás, de annál még rosszabb a verbális bántalmazás, és kutatások kimutatták, hogy a verbális bántalmazásnak a pszichés, illetve fizikai hatása erősebb, mint a fizikai bántalmazás. Akkor azt mondod, hogy ezt általában a családból hozzák, tehát nagy százalékban onnan érkezik, hogy ott már ez valakivel megtörtént, és neki is egészen egyszerűen ez a mintája? Igen, nagy esetben így van. Amiben szocializálódott, amit ő látott a családjában, ő azt viszi magával. Van az a rész, aki azt mondja, hogy abszolút ezt nem fogom megtenni, ő visszafogja magát, vagy képezi is magát. De amikor az ember feszültségben van, és felgyülemlik a feszültség, és nem tud másra gondolni, csak ösztönösen jön belőle az a megoldási kulcs, amit ő úgy gondol, hogy ez jó, akkor történnek ezek a borzasztó dolgok. Most az jutott eszembe, hogy egyébként, amit most elmondtál ebben, nem akarok mindig mindent az oktatásra hárítani, meg tehát az iskolai nevelésre hárítani, és nem is feltétlenül itt egy osztályfőnökről vagy egy magyar tanárról beszélek, hanem itt azért valahogy a felső vezetésnek is esetleg eszébe juthatna valahogy, hogy valami olyasmiféle kommunikációt adni a gyerekeknek a kezébe, amit, hogyha én nem láttam otthon a szüleimtől, vagy máshogy, tehát láttam otthon a szüleimtől, akkor ehhez nyúlni tudjak. Tehát mondjuk egy konfliktuskezelést, egy dükkezelést, indulatkezelést megtanítani erre a gyerekeket, mert ezek szerint 2022-ben még mindig az az indulatkezelés zajlik, hogy ha te nem úgy viselkedsz, ahogy én akarom, akkor kapsz két pofont, vagy leteperlek a földre, vagy a legrosszabb esetekben, mint például itt a hölgynél, kinyomom a szemedet, mert én nekem éppen úgy tartja uri kedvem, vagy ez jön belőlem ki. Tehát, hogy ezt már ilyenkor óvodában, meg iskolában, akkor kellene, hogy figyelj, nem igen, fölemeled, hanem mész egy kört, veszel egy mély levegőt, vagy biztos erre ugye megvannak a technikák. Nagyon fontos, hogy ezt tanuljuk, és nem a pedagógusoktól várja az ember. Igen, én is ezért hangsúlyoztam, hogy nem tőlük. Hanem az oktatási be kéne venni. Ahogy a kötelező a testnevelés, úgy nagyon jó lenne, ha délutáni órákban, csoportfoglalkozáson havonta egyszer legalább behoznák azt, hogy tudjuk a dűt kezelni, vagy milyen legyen a konfliktus kezelésünk. Mert ez nem csak felnőtt korban nagyon fontos, hanem tudjuk jól, hogy az iskolákban is egyre nagyobb az agresszió. Például most lesz a rózsaszín pólók napja jövő héten, ami az iskolai agresszióról szól. Nagyon sok iskolába megyek beszélgetni a gyerekekkel, aranyosak, kedvesek, de önkívületül elmondják, hogy jó, hát ezt tette velem, akkor én visszaütök, és hogy ezt beszéljük meg, hogy ez nem így van, gondoljunk bele, hogy a másiknak milyen épp a lelki világa. Igenis fontos lenne a jövőre.
nézve. Hát azért, hogyha valaki bemegy egy iskolába, és csak egy ilyen laza udvari jelenetet néz valahol, ugye szaladgálnak a gyerekek, ez az amaz, tehát ha csak játékból is szalad az egyik, oda megy, jó belelök a másikba, az rosszabb esetben elesik, jobb esetben neki zúg a fának, vagy neki esik a másiknak. Tehát, hogy ez amit az ők viccnek gondolnak, meg valószínűleg abból is jön ki, de hogy azért az indulatok, meg a düh, meg az energia, meg a minden, csak egy ilyen sima, szimpla, szabad mozgásban a gyerekeknél már ez nagyon-nagyon tapasztalható, hogy nagyon ott van bennünk. Igen, mert hogy áttestünk a ló túloldalára, mindenféle téren. Szerintem a mi időnkben még futottunk, lótottunk, itt is erdő volt a művi helyett, fára másztunk, bármit tettünk, és nem féltettek a szülők. Most nagyon sok szülő nagyon-nagyon féti a gyermekét kiengedni, mert Úristen, mi történik vele. A másik pedig, hogy nincs időm arra, hogy következetes legyek, hogy otthon tudok lenni, amikor kiengedem, amikor időpontot mondok neki, hogy vissza kell jönni, mert hogy nagyon soknak több munkahelye van, apának és anyának is, és nincs ideje a következetességre, és otthon marad a gyerek. Ha otthon marad a gyerek, nem biztos, hogy tudunk vele játszani, vagy fél órát, ha játszunk vele, szerintem az már a maximum egy szülőktől, és mi marad? Maradnak ezek a játékok, ami ugyanúgy agressziót szülnek, és ezen kívül pedig televízióban, és azért valljuk be, ezek a mesék, én most egyik nap néztem, mert vigyáznom kellett egy gyerekre, hogy nagyon agresszív meséket is mutatnak, ami ugyanúgy felhevíti a gyereket. És hogyha a szülőnek is a rezgése ideges, feszült vagyok, azért tudjuk jól, hogy a gyerek kommunikáció nélkül átveszi, ő benne az már továbbra is ott marad, és úgy megy bele a mindennapokba. Tehát ezt már nagyon-nagyon-nagyon-nagyon korán kellene elkezdeni, akkor az egyik megállapításunk mindenképpen ez. A másik meg az, amit még ugye itt a Szilágyi Liliának ügy kapcsán felmerül az, hogy nagyon mély hallgatás van ezekről a történetekről, tehát így hallgat a felszín. Tehát itt azért egy nagyon jól ismert családról van szó, egy olimpikon dinasztiáról van szó, és kibukik ez évtizedekkel később. Tehát, hogy itt úgy mindenki ebben ezek szerint asszisztált, mindenki csendben volt, mindenki fel is nézett erre a családra, és aztán így történnek az évtizedek, és egyszer csak van egy ilyen kis megkapirgálás, és nyilván föl zúdul ez a történet, mint egy vulkán így kitör, de valahol nem tör ki a vulkán, mert valahol lehet, hogy nincs is ez meg az intelligencia szint, vagy egyszerűen csak a félelem az, amit akarja, vagy a megszokás, amit akarja. Tehát, hogy nem látjuk mi ezeket, hogy a szomszédban mi zajlik, vagy mi zajlódhat, vagy akár egy baráti körben mi zajlik, vagy zajlódhat, mert annyira el vannak ezek nyomva. Ez ellen mit lehet tenni, Kati? Hát ezt, amit te teszel. És köszönjük a bántalmazott nők nevében, hogy beszélünk róla, hogy felfedezze mindazt, hogy én bántalmazott vagyok, mert nagyon sokan azért sem szólnak, mert azt hiszi, hogy ez természetes dolog, hogy így élünk. Lehet, hogy ő is így élt valamikor, vagy a barátnőjével megbeszéli a dolgokat, és a barátnője is így él, de ezen kívül rengeteg, én olyan 50 dolgot szedtem össze egyszer egy konferencián, hogy miért marad valaki. Van a szégyen. Hát én szégyellem, hogy nekem ez nem sikerült. Hogy nem. Aztán ott vannak a szokások. A szokásokhoz jön a vallás is. Ásókap a nagy harang, én ebből nem szeretnék kilépni. Aztán ott a köznyelv, egy asszony szoknyája mindent eltakar. A szerepek a családban még nem teljesen alakultak ki most az új századra, hanem azt valljuk még mindig, hogy a nőnek a konyhában a helye, holott pedig ahhoz, hogy mindennapjainkat megéljük, azért egy nőnek is el kell menni dolgozni, úgyhogy ezt is meg kéne változtatni. A másik pedig, hogy nem tudom, hogy bántalmazott vagyok. Mert ő nem hiszi el. Vagy az önértékelése annyira alacsony, aki minden nap azt hallja, hogy te nélkülem semmit nem fogsz tudni megtenni, ő ezt el is hiszi, és nem mer kilépni. Vagy nem tudja, merre lépjen. Szokják mondani, sok áldozathibáztatás van, hogy visszamegy, mert a pénzért megy vissza. Nem.
De az is közre játszik, mert azért, ahol bántalmazás van és gazdasági bántalmazás, ott általában a férfi nevén vannak az ingatlanok, minden más egyéb. Hogy lépünk ki? 2-3 gyerekkel egyedülálló nőnek borzasztóan nehéz. És ezt átgondolják, és ezért lépnek ki nagyon nehezen. Én megint csak azt mondom, hogy megint csak ez kommunikáció lenne, meg megint csak nagyon korán, ugye? Tehát, hogy ez is akár óvodába, akár iskolába, tehát önismereti órák, önbizalom növelő órák, hogy mi az, ami normális, mi az, ami nem normális. Tehát ugyanoda jutunk ki, mint a bántalmazásnál, csak a másik oldalról, hogy mi az, amit még szabad nekem elviselni, mi az, ami az én komfortzónámba belefér, mi az, ami már nem normális, mert nem lehet az, hogyha engem bántanak. És ha mondjuk ezt egy 9-10 éves lány már tudatosítja magában, az nem biztos, hogy 20 évesként azt mondja, ha bele is léptem ebbe a csapdába, hogy akkor ebbe benne is maradok, hanem esetleg azt mondja, hogy akkor lépnem kell, mert a saját életem az, ami fontosabb. A legnehezebb a saját önértékelésünket felemelni, meg a legnehezebb önmagunkba belenézni. Ezért nagyon fontos, hogy beszélgessünk. Most én úgy veszem észre, hogy azért a bántalmazottaknál van az agresszió, ami külső tényező, lehet az drog, alkohol, pénztelenség, bármi, ott mind a kettőnek van egy agresszivitása, megszűnik a külső tényező, rendezni lehet ezeket a kapcsolatokat családterápiával, egyéb dologgal. De ahol erőszaktevő van, és az 97%-ban a kutatások azt mutatják, hogy férfi, de lehet nő is egyre jobban, ahogy mi is egy kicsit férfiasodunk, ők izolálnak, ők elzárnak. Arra kell figyelni, hogy ne záródjunk el, hogy tudjunk beszélgetni a barátnőnkkel, hogy a családtaggal tudjunk beszélni, legyen munkahelyünk, mert a munkahelyen is észreveszik a jeleket, vagy hallunk olyan dolgokat, hogy ja, vele ez történt, és ez bántalmazás, velem is ez történhet. Akkor ez, amit bemondtál az elején, gyakorlatilag az egy szó, az a kommunikáció, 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 beszélni, kibeszélni, kérdezni, meg hát kellene akkor egy ilyen jól felépített történet ezek szerint már az általános iskolás, vagy talán már az óvodáskortól, hogy tudjuk, hogy velünk mi történik, tudjuk, hogy nekünk milyen értékeink vannak, tudjuk, hogy mit viselhetünk el, és mit tehetünk meg másokkal. Ez egy nagyon-nagyon komoly feladata lenne ezek szerint a következő éveknek, vagy évtizedeknek. Van szerinted erre valami némi meghallgatás, vagy esély? Van. Igaz, hogy most még csak általában nagyon sokan pályázunk civil szervezetek, és behívjuk beszélgetésre, az iskolák hívhatnak civil szervezeteket, osztályfőnöki órára, külső órákra, bárhova, hogy ezekről beszélgessünk. A krízisambulancia az nem csak órákra megy, hanem nyári táborokra is, és ne felejtsük el, hogy amikor egy gyerek elmegy egy nyári táborba, ha egy órát hall erről, az már nem rossz, mert ha csak egy porszemnyi marad meg a kis fejében, és azon elkezd gondolkodni, az már a jövőnek valami pluszt fog tenni. Akkor ezek szerint valami elindult, hogyha valakiben meg valami most elindult ennek kapcsán, akár saját magával, akár a barátnőjével, vagy ismerősével kapcsolatban, az meg ugye nyugodtan keressen titeket, mert ha nem is feltétlenül ti, de mindenképpen tudjátok, hogy hova fordulhat az a hölgy, vagy esetleg fiatalember segítségért. Igen, bátran jöjjön hozzánk, Moson-Magyaróvár barátságút 29, 8-tól 4 óráig krízisambulanciaként tanácsot adunk a bántalmazásnál. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én is köszönöm. Hírháttér című műsorunkat látták, tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra!